Szeretettel köszöntelek, én Kálmán Tamás vagyok, és ebben a videóban arról lesz szó, hogy miért muszáj hibáznod az angoltanulás során. Most, ha érdekel téged az önálló angoltanulás, akkor iratkozz fel erre a csatornára, és hogyha szeretnéd egyszer és mindenkorra megérteni az angol nyelvtant, és letenni a középfokú nyelvvizsgát, akkor a leírásban nézz rá a tréningjeimre. És akkor vágjunk is bele a mai témába, tehát miért muszáj hibáznod az angol tanulás során. Én a munkám során nagyon sok kezdő nyelvtanulótól hallottam már, hogy majd akkor fognak beszélni angolul, akkor fognak megszólalni, ha mindent helyesen mondanak, ha mindent tökéletesen fognak mondani. Na most, talán neked is eszedbe jutott már ez a gondolat, és hadd mondjam el, hogy ez az egyik legnagyobb butasság, amit valaha hallottam. Tehát én nem tudom, hogy talán ezek az emberek úgy gondolják, hogy a hétfői órán egyáltalán nem beszélnek, aztán a szerdai órára valamilyen csoda pirula folytán minden a helyére kerül. Tehát a nyelvtan, a szókincs, a kiejtés, a hangsúlyok, a testbeszéd, minden tökéletes lesz. Na most, tedd fel magadnak a kérdést, hogy hányszor történt meg veled, vagy akárkivel, hogy tökéletesen csinált egy új dolgot rögtön a legelső alkalommal. Gondolj arra, amikor először ültél be egy autóba a vezetés során, vagy amikor először akartál egy különleges receptet elkészíteni, vagy amikor először tettél be egy új játékot a PlayStation-be. Én szinte biztos vagyok benne, hogy nagyon sok hibát elkövettél. Aztán újra és újra megpróbáltad, tehát nem adtad fel, és egyre jobbak lettek az eredmények a próbálkozások során. Megszerezted a jogosítványt, elkápráztattad a családot valamilyen ételkülönlegességgel, vagy végigjátszottad a kedvenc játékodat. Tehát ezek a sikerek pedig úgy jöttek, hogy nem adtad fel a dolgot, hanem egyszerűen végigmentél az úton kevesebb vagy több hiba elkövetésével és próbálgatásával. Nos, ez a dolog hatványozottan igaz az angol tanulásban. Úgyhogy, ha te is félsz a hibáktól, akkor én azt javaslom neked, hogy a félelem helyett gondolj a következő három dologra. 1. Keress minél több angol tartalmat. Minél többször találkozol az angol nyelvvel, tehát minél több cikket olvasol angol nyelven, minél több sorozatot nézel angol nyelven, vagy minél több podcastot hallgatsz angol nyelven, az agyad annál több mintát, helyes nyelvi mintát ment el, és ezekből a hibákból, ezekből a nyelvi mintákból, bocsánat, tudsz majd építkezni a tanulás során. 2. számú tanács. A hibák egyfajta útjelző táblák. Tehát ne valami szörnyűséges dologként tekints a hibákra, ha esetleg hibázol még a beszéd során, hanem gondolj arra, hogy ez mind azt jelenti, hogy valami még nem tökéletes. Jó, de nem tökéletes. Tehát valamit újra át kell nézni, valamire még jobban oda kell figyelni, csak azért, hogy az elkövetkezendő alkalommal majd jobban menjenek ezek a dolgok. És végül a 3. számú tanács, a helyes hozzáállás. Nos, szeretnék mindenkit emlékeztetni arra, hogy az angol tanulásban és az angol beszédben a fő cél az angol nyelv használata, és nem pedig a tökéletesség. Tehát a fő cél az, hogy kommunikálj az adott nyelven, az sem baj, hogyha nem megy minden tökéletesen. Tehát gondolj arra, hogy minden egyes megszólalási alkalom egy lehetőség arra, hogy közvetíts egyfajta üzenetet a tőled telhető legjobb módon. Jó? Tehát erre a három dologra gondolj, hogyha neked is eszedbe jutott már, hogy addig nem akarsz beszélni, amíg nem megy minden tökéletesen. Nos, a videó végén én köszönöm a figyelmet, remélem, hogy tudtál belőle profitálni. Kérlek, hogy oszd meg ezt a videót barátaiddal és ismerőseiddel, hogy ők is tanuljanak belőle. Még egyszer köszönöm a figyelmet, viszlát legközelebb!